Ez egy interjú. Miért nincs benne a száma a telefonkönyvben? Egyszerű az oka. 2 évvel ezelőtt, azaz mielőtt még ott hagytam volna az állásomat, nem volt annyi időm eberészni, mint most. Amennyi szabadidőm akkoriban volt, az alkotásra kellett. Egy megszólaló telefon veszélyes lehet. Az embereknek valahogy mindig sikerül meghivatnia magukat hozzám. Volt egy időszak, amikor nem nyitottam ajtót, nem vettem fel a telefont és nem válaszoltam levelekre. És utólag úgy érzem, hogy amit akkor alkottam, az igazol engem. Írt vagy tervezze valaha filmszenáriót írni? Elnézést, mi az a filmszenárió? Forgatókönyv? Ha igen, akkor a válaszom nem. Még soha nem láttam olyan filmet, amitől ne lettem volna egy kicsit rosszul. És én nem akarom, hogy bárki is rosszul legyen. Van valamiféle esztétikai elmélete? Mit jelent az, hogy esztétikai? Nincsenek elméleteim, én csak csinálom a dolgokat. Vagy már ez is elmélet? Az. És a történelem filozófiája? Nem szeretem a történelmet. A történelem egy iszonyú teher, ami semmi sem bizonyít, csak azt, hogy az emberek árulók, de ezt ma is látom, ha végigmegyek az utcán. A történelem unalmas és kétes. Mit szól ahhoz a közkeletű felfogáshoz, hogy minden vers politikus? Nem igaz. Szerintem a legtöbb vers nagy, lógó, üres csöcsű tehén. Feltételezem, azon, hogy politikus az olyan verseket érti, amelyek arra törekszenek, hogy az emberiséget és az emberiség kormányait jobbá tegyék. A vers sokszor az önzőség legtökéletesebb formája. Ne tulajdonítsunk magunknak túl nagy jelentőséget, az autószerelők emberébbek nálunk. Szerzett valaha zenét? Nem. Nem szerettem azokat a dalomokat és szövegeket, amiket az iskolában akartak megtanítani nekünk. A tanárt utáltam, és ezért direkt nem tanultam meg kortát olvasni. Utólag hülyeségnek tűnik az ellenkezésem, de most már késő. Milyen írókat csodál? Már nem olvasok olyan sokat. Szeretem Artót, Szelin, Dosztojevszkijt, Kafkát és Szalaján korai munkásságának stílusát, de a tartalmát nem. Ha pokolra jutok, biztos, hogy írókkal fogok találkozni odalent, és ennél semmi sem lehet rosszabb. Az interjú során többször szarkasztikusan megjegyezte, halhatatlan vagyok. Nem vagyok képzett pszichológus vagy nagy szómisztikus, de felmerül bennem a gondolat, hogy olykor talán eltűnődik azon, milyen nyomot fog maga után hagyni művészként, íróként. Az írásban az egyetlen jó dolog maga az írás. Az, hogy közelebb hoz ahhoz, ami most fontos, és megakadályoz abban, hogy olyanná váljak, mint azok az emberek, akik szembe jönnek velem az utcán. Amikor meghalok, foghatják a munkáimat, és kitörölhetik vele egy macska seggét. Van az asztrológiában, a zenben, vagy a ma népszerű kultuszokban valami, amiben hisz. Nincs időn kultuszokkal foglalkozni. Az az ipar az olyan tömegeknek szól, akik szükségét érzik annak, hogy valaki megcsiklandozza a talpukat. Nekik az jó. Még az is lehet, hogy valóban hasznos. Azt mondta nekem, hogy 24 éves korában abba hagyta az írást. Egyébként megírta már ezt az incidenst az apjával, tudja? Inkább fizessen dollárt azért, hogy válaszolok ezekre a kérdésekre. Nem vagyok biztos abban, hogy amit akkor apámról mondtam, az mind igaz, de részben igen. Néha úgy adom elő a dolgokat, hogy kicsit javítok rajtuk, hogy jobban hangozzanak. Lehet, hogy van, aki ezt hazugságnak hívja, én művészetnek hívom, és igen, azt nem mondtam el, hogy mikor kezdtem el írni és miért, de ittam, amikor beszélgettünk, nem, és nem is kérdeztem, aminek amúgy örülök.